Mi lett volna, ha valaki borbélyüzletet nyit az ókori Görögországban? Első nap, már is Athénba vagy. Te, a géped, a tükör és a köpeny. Leül az első vendég, egy fiatal futó, aki holnap olimpiai sprintet fut. Csinálsz neki egy faszamohikánt. A verseny napján a szél elsiklik a feje felett. Megnyeri az egészet. Harmadik nap, egy spártai katona besétál, leül és annyit mond. Egyenes legyen, te papírszatyor. Megcsinálod az Edgar-kátot. Megnézi a tükörbe, 5 másodpercig hallgat, majd 3-szoros árat fizet. Ötödik nap, Szókratész odasétál, leül, és egyenesen a szemedbe néz és mondja, nézzek bölcsebbnek. 2 óra munkával megvan a csöves dreadlock haj. Odaadod a tükröt és hozza a formáját. Ha a hajad adja a kinézeted, akkor mi vagy nélküle? Ott hagyja a pénzt és elmegy szó nélkül végre már. Első hét sorál hajnaltól. Arisztokraták, katonák és egy részeg pap. Minden vágáshoz jár egy Szókratész-féle kérdés. Harmadik hónap. A Tyrannosz kihívatja, kizárólag csak nekem dolgozhatsz. De te kioffolod inkább. Másnap törvényt hoznak, a borbély szabadember senki nem sajátíthatja ki. Első év. Atén új szimbóluma nem az Akropolisz, hanem a köpeny és az olló. Az olimpián minden győztes mohikánnal fut. Az egész Mediterráneum hajat vágat. Te mit néznél meg következőnek?